Tudod, szeretnék tenni neked egy olyan ajánlatot, amit nem tudsz visszautasítani. Nekem egy társra van szükségem, nem egy zsák aranyat őrizgető koboldra. Világosan megmondtam neked, hogy ne gyere le ide. Vagy gond van a szövegértelmezési képességeid? Ádám, ez nem egy kísértetház. Itt nincsenek szellemek meg démonok. Hát akkor nézd meg a saját szemeddel.